Ne haragudjon! Bocsánat, a Kövér László házát keressük, azt nem tud segíteni? Kövér László? Igen. Ne haragudjon, vagy ön se... Ő se tudja. Ja. Még ugyanaz mindig. Jó, oké, jó, köszönjük szépen. Hát nem tudom, hogy melyik a Kövér László háza, itt tetsz olyan. Aha, jó. A Dávid Ibolyáé, Ez a Dávid Ibolyáé? Igen. Szevasz, örülök, hogy újra itt vagy, én is itt vagyok újra. Mondhatom, kimozdultam a körúton belülről kívülre. Úgy történt, hogy elindultunk az Üllői úton, és egy ponton elvesztettem a fonalat, ahol jött az a körút. Ott balra fordultunk és eljutottunk ide Székelyföldre, egész pontosan Hargita megyére, Tibód nevű településre, amit mögöttem látsz. Ez egy 100 fős település nagyjából, plusz-minusz 10%, ez már egy választáson is számíthat akár. A lényeg, hogy eljöttünk ide, mert nagyon szép hely. Iszonyú hideg van, de ez itt ezen a környéken megszokott, mondhatnám. Ami kevésbé megszokott, az az, hogy egy közel $500 000 épület is van egy 100 fős településen Székelyföldön. De még ez is beleférhetne, mert hogy mit érdekel minket ez, ha csak nem a tulajdonosa. László házát keressük, azt tud segíteni, hogy... De Tibódban. Igen. Elérnek egy vállót, ott emeltünk, és ott balra be kell menni az utcára. Bocsánat, ne haragudjon, Kövér Lászlót keresném, nem tudja, hogy merre van? Ki? Kövér László. Tibódba? Hát igen, csak igen. Akkor meg kell fordulni, és itt a panziónál keressék, Széka Lajosnak. Ja, jó, köszönjük nagyon. Köszönjük. Kik maguk Kövér Lászlónak? A haverjai. Haverjai? Aha. Ennek az épületnek a tulajdonosa Veres László, akit ha nem is ismersz, de talán mostanság hallottál róla. Ő Kövér László kabinetfőnöke. Ő az az ember ugyanis, aki a Magyar Tehetségekért Határtalan Alapítvány pénzéből vásárolt villalakásban lakik a Budai hegységben, nem itt, pedig itt ez a ház az övé, vagy legalábbis az ő nevén van. Az viszont érdekessége ennek a háznak, hogy a helyiek elmondása szerint nem ő használja kizárólagosan, hanem Kövér László az, aki minden alkalommal, amikor ide látogat, a környékre, akkor megszáll. Akár magánútra megy, akár hivatalos útra. Kövér László házát keresik, az nem tudja, hogy melyik. Nem hallom, ne haragudjon. Van itt egy kerekváló. Igen. Megy még egy 200 méteres, és itt a És az a Kövér László háza? Igen. Köszönjük. Balra megint kell sűrűzni, hogy van egy híd átmennek a híd. Nincs itt véletlenül, vagy nem? Azért érdekes még ez a szál már, mint hogy Kövér László használja Veres László házát, mert arról hallottál talán te is, hogy a tehetségekért, hogy pontosat mondjak, Magyar Tehetségekért Határtalan Alapítvány az, amelyik egyébként kapott egy Frank Liu nevű tajvani milliárdos üzletembertől egy kisebb összeget, hogy gazdálkodjon belőle. Ugye, ahogy mondtam, ebben a lakásban, vagy az ebből vásárolt lakásban lakik Veres László. Igen ám, csak van még egy érdekesség, hogy Veres László házára, erre elővételi joga van az Ábel Alapítványnak, amely alapítvány viszont a Magyar Tehetségekért Határtalan Alapítványtól kapott 35 millió forintnyi támogatást. Innentől azt hiszem nyugodtan joggal jelenthetjük ki, hogy a tajvani üzletember Frank Liu Veresen keresztül Kövér Lászlót finanszírozza. Helyiek itt nem nagyon mernek erről beszélni, de mégiscsak találtunk valakit, aki, ha ugyan nem is arccal és névvel, de hajlandó beszélni arról, hogy ez hogyan derült ki a számára. Mit tudnak a helyiek itt erről az épületről? Tulajdonképpen ez az épület, ez a Veres László tulajdonát képezi. Őt a helyiek még Székelyudvarhelyről ismerik, hiszen a 80-as években az édesapja a kommunista Ceausescu rendszer egyik bírója volt. Tehát azt is mondták róla, hogy egy ilyen szekuritációhoz közel álló ember. A ház az ő tulajdonát képezés. Nagyon sokszor jár ide a Magyarországgyűlés elnöke, Kövér László. Mikor Székelyföldön tartózkodik, akkor tulajdonképpen itt ebben a úszómedencés házban szokott tartózkodni. Igen, utoljára októberben volt, október végén tartózkodott itt, amikor tulajdonképpen a Magyarországgyűlés és a válogatottja, a foci válogatottja, még a székelyföldi csapat szervezett egy ilyen foci bajnokságot, akkor volt itt utoljára a háza. De szokott ide jönni disznóvágásra, minden év ilyen karácsony és szilveszter körül itt szoktak Veres Lászlóval közösen egy ilyen disznóvágási parti részt venni. A ház tulajdonjoga az a Veres Lászlóé, elnök úr ide szokott jönni,
De a házra egy elővásárlási joggal be van jegyezve a Román Telekönyvi Hivatalhoz az Ábel Szövetség, így hívják a civil szervezetet, aki a szövetség maga szintén Kövér László személyes alapjából, mint a magyar parlament elnöke, elég summas támogatásokban részesül. Ez mit jelenthet? Be van jegyezve a Román Telekönyvi Hivatalhoz, hogyha bármikor bárki megpróbál megvenni, akkor ezt a szövetséget kártéríteni kell, vagy tehát mindig neki elővásárlási joga van. De az akkor, hogyha a harmadik fél megveszi ezt 100 000 euróért, akkor másik mondhatja azt, hogy nem, én veszem meg 100 000 euróért, nem? Ezt is mondhatja, vagy ő azt mondja, attól függ, mit írtak bele az előszerződésbe, hogy oké, de akkor a harmadik félnek adod el a tulajdonodat, akkor engem nem tudom mennyire kell kártérítsél. Érted? De akkor sem értem, hogy ez miért jó a Veresnek. Szerintem a Kövérnek jó. De miért? Azért, mert benne van az Ábel alapítványban a rosszín. Érted? Tehát valakinek kell egy garancia. Tehát aki adta a lóvét bele, annak kell egy garancia. És a Kövérben az Ábel alapítványban, nem? Vagy ez a Stefán, vagy valaki. Akkor van több ingatlanja Veres Lászlónak itt a környéken? Igen, igen. Hány darabról tudnak, hogy? 4-ről tudunk. Egyik itt még, mellette közvetlen szomszédságában. De hogy itt? Igen. Valamelyik? Székelyudvarhelyen van egy 4 szobás apartman, ami körülbelül egy olyan, az ottani ingatlan viszonyok közepette olyan 100 000 euróra van felértékelve, és nem messze innen az Ivó nevű kis településen, hegyi településen, horidei településen, meg egy nagy 500 négyzetméteres ingatlannal rendelkezik, amelyre szintén, ismétlem, az Ábel alapítványnak elővásárlási joga van. Tehát összefoglalom az ügyet, van egy alapítvány, a Magyar Tehetségekért Határtalanul Alapítvány, amely egy tajvani üzletembertől, Kövér László barátjától hatalmas támogatást kapott. Ez az alapítvány támogat ugyanakkor egy másik alapítványt, ennek az a neve, hogy Ábel Alapítvány, amelynek elővételi joga van bejegyezve Veres László tulajdonában álló épületre, itt a Hargitán. Ugyanakkor tudjuk, a helyiektől tudjuk, hogy ezt az épületet bizony Kövér László használja évente sok alkalommal, mindig, hogyha erre jár, akár hivatalos, akár magánúton. A helyiek elmondása szerint itt ez nagyjából 5 éve épült föl maga ez a ház így ebben a formában, és azóta sokszor látják itt Kövér Lászlót a kíséretével együtt. A magyar állam tehát így támogatja a határon túli tehetségeket, egészen konkrétan Veres Lászlót. Ő valóban egy tehetség, hiszen azért nem mindenki olyan ügyes, hogy egy több 100 millió forint értékű lakást lakjon, úgyhogy közben az nem az övé, és valóban ügyes, hogy ezen kívül még, mint ahogy hallottuk a helyi emberektől, más egyéb ingatlanokkal is rendelkezik, amelyekre szintén alapítványi elővételi jog van bejegyezve, vagy ki tudja, hogy került egyáltalán a tulajdonába. Ez majd egy későbbi videó kérdése lesz. Ez az az épület, ahova nehéz belátni ugye így kívülről, bár ugye be tudtunk fényképezni. De hogy ennél többet láss te, ezért jött el velünk Németh Dani, akinek köszönhetjük az összes eddigi igazi jó kis felvételt, Simicska Lajostól kezdve Tiborcs Istvánon át egészen a különböző jachtozó fideszes úriemberekig. Szóval Dani eljött velünk, és készített egy légi felvételt, hogy pontosan lásd azt, hogy mi ez az épület. Mert ez nem egy kis épület, hanem ez egy nagy épület. Ahogy mondtam, itt vagyunk Hargitán, a Havasokban, de azért van egy kis úszómedence is. Csak hogy mindenki jól érezhesse magát a te pénzeden. Hogyha bármilyen módon támogatod ezt a tevékenységet, akár úgy, hogy megosztod, akár úgy, hogy lájkolod, hozzászólsz, kommentelsz, de anyagilag is lehetőséged van támogatni. Itt a leírásban megtalálsz különböző módokat, hogy hogyan teheted meg. De persze ide is jövünk még, és ez különösen igaz akkor, hogyha te magad akár Erdélyben élsz, akár bárhol máshol a határon túl, de felháborít az, amit a Fidesz kormány a te nevedben művel, hát bizony akkor nyugodtan jelentkezz, és téged is meglátogatlak. Írhatsz az e-mail címre, megvan a telefonszámom, úgyhogy hajrá!